Kemény munkaerő, hogy... De még mi fasz aludni. Besütne és alszik. Igen? Aha, látom. Tényleg cuccos. De nézd, akkor ugyan is. Ho! Cukkén. Ugye az most Hát miért nem mondod valaki segítsen? Gasi. Hát örülj, én itt jól érzem magam. Valami hülyeség. Na, mindjárt elmondom. Valami nagyon hülyeség. Valaki fog iszonyat is. Szép, nézzük a tegnap is csak. Majd én is, nem látok. Én ezt nem. Nem megy, csak Lefele szedhetünk egy kis szemetet, hoztunk zsákot. Hoztam zsákot, igen, de kezdjük viszont. Nem baj. De szedünk közben.